Következő beszélgetésünk témája az ember kapcsolata teremtőjével. Azt olvassuk Mózes első könyvében, az első fejezetekben, hogy közvetlenül találkoztak, beszélgettek teremtőjükkel, aki hűvös alkonyatkor a kertben járt, és ők meghallották az ő szavát. Mit jelenthet a mi számunkra ez a közvetlen kapcsolat? Mit jelenthet az, hogy Isten a teremtő, a mi atyánk? Hát azt gondolom, az egész életet meghatározó alapvető tény, és egy kérdés minden ember számára, hogy szóba tud-e állni egyáltalán Isten létezésével, illetve avval, hogy ha ő van, akkor ő vajon milyen kapcsolatban áll velünk, mit akar egyáltalán velünk kapcsolatban lépni, mert tulajdonképpen mi is a rendeltetésünk. Mert ugye, ha véletlenek összjátéka lennénk, ha az evolúciós elmélet volna igaz, akkor az életnek nincsen értelme. Igazából véletlen folytán jöttünk, és az egész életünk véletlenek sorozata kéne, hogy legyen. De ha van valaki, aki létrehozott bennünket, akkor nyilván okkal és célral is teremtett. Tehát ez mind az eredetünket, mind pedig az életünk célját meghatározza, hogy ha Isten létezésével számot vetünk, és ebből komolyan szóba állunk. Tehát legalább ilyen súlyú kérdés, mint hogy az embernek vannak-e szülei, vagy kik azok, tehát egy egész életet meghatározó kérdés, ez úgy vélem. Az atya szó, az a földi értelemben is a szülőket jelenti, ugye, ahogy mondtad, és ez a legbensőségesebb kapcsolat. Ugye, amikor egy apának gyermeke van, és azzal beszélget, azt tanítgatja, azt óvja, és szereti, hát ez a legbensőségesebb kapcsolat, és ehhez hasonlítja a mi kapcsolatunkat is. Igen, tehát ugye Isten ezt szerette volna, hogyha ez a kapcsolat meg is marad, sőt erősödik. Azonban azt látjuk, hogy az első bűneset óta az ember engedetlensége folytán menekül az Isten elől. Már az első emberpár elrejtőzött az Isten színétől, és ezt is olyan különös látnunk, hogy nem Isten az, aki elrejti magát, nem Isten az, aki büntetésül, de nem áll szóba az emberrel, hanem az ember távolodik el mennyei atyától és teremtőjétől. És ugye azóta milyen mértékűvé vált ez az eltávolodás? Mit látunk a világban magunk körül? Hogyan gondolnak az emberek Istenre, ha gondolnak rá? A teremtés történetben azt olvashatjuk, amikor mennek egymás után napok, a teremtés lépcsői, akkor azt mondja a Biblia, hogy amit teremtett Isten, az jó. És amikor az embert megteremti, akkor így fogalmaz a Biblia, hogy íme igen jó. Sajnos már nem nagyon tudjuk elképzelni, hogy milyen lehetett ez, mert hogyha mondjuk most kinyitjuk a televíziót, rádiót, és megnézzük, hogy milyenek az emberek, akkor nem, hogy igen, nem igen jók, hanem igen nem jók. Persze ez csak egy töredéke annak, amit láthatunk valójában az emberről, mert valahogy annyira átsző bennünket az önzés, hogy nem tűnik föl, tehát annyira természetes lassan, mint a levegő. Nincs mihez viszonyítani. Igazából ez a nagy kérdés. Ha Istent ismerjük, akkor láthatjuk meg igazán, hogy hozzá képest mi milyenek vagyunk valójában. Általában az emberek azt gondolják, hogy hát ők tulajdonképpen nem is olyan rossz emberek, mert ugye a többség a törvénytisztelő polgárok, nem követnek el bűncselekményeket, ugye, hát ugye a 10 parancsolat is, hogy ne ülj, hát nem ütöttem agyon senkit, akkor én rendben vagyok. De igazából nem ezeken a szinteken dől el legtöbbször, hanem azokban az önzésekben, szeretetlenségben, sok minden ballépésben, amit az ember elkövet, és még akkor sem biztos, hogy föltűnik, csak amikor már szabadulni szeretnék tőle. Amikor már látom, hogy ez nem jó, ott látszik meg igazán, hogy mennyire sokszor, mennyire mélyen rabja lehet az ember a saját önző dolgainak, akarat ellenére is egy idő után. Ugye mindez az Istennel való kapcsolatot hogyan befolyásolja, tehát hogyan gondolnak az emberek Istenre, hogyan beszélnek róla, talán ha beszélnek róla. De nyilván a bűn az, ami ugye egyre inkább eltávolítja az embert, amit ugye el is mondtál, Istentől. És mi mindenben látjuk azt még, mi mindenben tapasztaljuk, hogy nem igazán úgy tekintenek rá, mint egy szerető lényre, mint aki mindennek az alkotója és létrehozója. Az ördögnek nagyon nagy csapdája ez, hogy nem a szerető Istent mutatja be, vagyis se enged meglátni,
hanem pontosan a fokozatokon keresztül, ahogy ugye először elrejtőzött az ember, szégyelte magát, elrejtőzött, most már egyenesen menekül is sok ember Isten színe elől, vagy nem is akar, és csak akkor látjuk meg a jó Istent a maga valójába, hogyha érdeklődünk utána, hogyha elkezdünk foglalkozni ezzel a dologgal, mert hogyha körbenézünk, akkor az embertársainknál, vagy nagyon sok embernél azt látjuk, hogy egyenesen vádolják a jó Istent azért, ami éri az embereket. Tehát nem a szerető Isten képe van előttük, hanem pontosan egy olyan ember, aki megteremtette az embert és magára hagyta, még jobb esetben, vagy pedig aki egyenesen rosszat akar, vagy ártani akar az embereknek. Tehát egy hatalmas szakadék alakult ki ezáltal az Isten és az ember között. Igen, és hát ilyen Isten jelenléte nem kívánatos az emberek számára. Tehát egyre inkább menekül akkor az ember előle, hogyha az Isten büntet, ha az Isten a sok rosszat adja, vagy megengedi, vagy netántán ő okozza, akkor az ilyen Istenhez nem vonzódnak az emberek. Tehát valóban nagy csapda ez az emberiségnek. És ugye hogyan próbálja ezt Isten megértetni az emberrel, hogy ő nem ilyen? Hogyan próbálja áthidalni ezt a szakadékot? Ugye mit láthatunk már a bűneset után is, hogy amikor az ember elrejtőzött, akkor hát Isten hogyan ment utána? És hát azóta is tulajdonképpen ezt hogyan láthatjuk a történelem során? Hát kereste az embert már akkor, ugye hűvös alkonyatkor kereste, hogy hol vagy. És azóta is ő mindig ott van. Mi távolodunk el tőle, de hogyha visszatérünk, vagy visszafordulunk ő hozzá, akkor láthatjuk a szeretetét, láthatjuk a késztetését, az ösztönzését a jóra, meg arra, hogy hív és szeretne magához fogadni bennünket. A Szent Lelke által, az angyalok munkája által szeretné ezeket a kapcsolatokat, ösztönzi, ami lelkiismeretünk által kérlel bennünket. De aztán azt sokszor érezhetjük mi magunk is, hogyha ha érezzük is, hogy eltávolodtunk a jó Istentől, hogy érezzük belül azt az ösztönzést, hogy de igen, tudom. És az nagyon jó, mikor az embernek ott van egy biztos pont az életében, amikor azt mondja, hogy tudom, hogy hova kell menni. Mert a mennyei atya annyira szeret bennünket, és ezt annyira, hogy az ő egyszülött fiát adta értünk, hogy ha hiszünk benne, akkor el ne vesszünk. Igen, tehát ugye Krisztus áldozata tulajdonképpen az, ami a legfőbb bizonyítéka Isten irántunk való változhatatlan szeretetének. Tehát, hogy ő erre is kész volt, hogy a legdrágábbat adja oda értünk. Ugye különös dolog az, hogy még ennek ismeretében is, meg ennek hátterén is nehezen tudjuk mi ezt megérteni, elfogadni, hogy mit is jelent ez a szeretet. Éppen nemrégiben beszélgettem valakivel, aki nagyon súlyos beteg lett, és nagy szenvedések között élte le utolsó napjait, és komoly hívő lévén, ugye Istenre bízta magát, de mégis valahogy így gondolta, hogy ez az Isten büntetése valamiért, amit ő rosszul tett. És így próbáltam vele erről is beszélgetni, hogy Isten kegyelmes. Ez következménye a mi bűneinknek. És a mi bűneink következményeit is nagyon sokszor visszatartja, és nem engedi úgy ránk zúdulni, ahogyan az a természet szerint jönne. És ő a kegyelmével elegyíti ezeket akkor is, hogyha megengedi. Tehát ugye nagyon könnyen beleesünk mi is ebbe a gondolkodásmódba, hogyha szeret is Isten, de mégiscsak büntet, mégiscsak megbüntet. Én rosszat tettem, és én ezt megérdemlem, és most ez az Isten büntetése. Isten megengedhet bizonyos dolgokat a mi javunkra, ez nyilvánvaló. De ez csak azt kell, hogy megerősítse bennünk, hogy végtelenül szeret, és együtt érez velünk, és a szenvedésünkben is ott van. Hát ha Isten az, aki a szakadékot áthidalta tulajdonképpen, így is mondhatnánk,
akkor ő most is szólni akar hozzánk, ahogyan megszólította az első emberpárt annak idején, hogyan, milyen módon szól hozzánk Isten most. Többféle módot ír a Biblia, tehát lelkiismereten keresztül is szól Isten. De ami még sokszor kézzelfoghatóbb, amikor az ember az Isten beszédét, az Isten igéjét olvassa, próbálja megérteni, annak a mélységeit föltárni, akkor több alkalom előfordul, és minél sűrűbben annál jobb, mintha megelevenedne az ige, mintha most hozzám valóságosan szólna az Isten, nem hallható hangon, hanem a lelkemben az Isten lelke tesz bizonyságot, hogy ez, amit most olvastál, ez rólad szól, ez neked szól. Istennek az üzenete nyilván az egész Biblia, de most konkrétan erre a helyzetre. És hogyha az ember ebben jártasságot szerez, akkor ugyanez a hang lesz az, ami a lelkiismeretén keresztül fog szólni újra és újra, amikor esetleg belemenne valamiben nem kéne, vagy előre figyelmezteti, hogy mit tegyen, vagy mit ne tegyen. Tehát ez alapján lehet felismerni, mert ugye nagyon sokféle adó van lelkünkben is, a saját rossz tapasztalataink, múltunk, a saját egónk, akkor a mindenféle rossz következtéseink, meg aztán van más szellemi hatalom is, ugye Sátán és a bukott angyalok, tehát mindig szól valami adó, valamilyen szinten, késztetések érik az embert, de ez az út, amin, de ezen is tanulni kell, tehát ez egy folyamat, amin keresztül ezt meg lehet tanulni, hogy az Isten hogyan szól az emberhez. Halk és szelíd hangon, soha nem követelőzve, soha nem erőszakosan, hanem szelíden, de következetesen és határozottan. És ugye ezzel ellentétben a másik hang, az talán nem annyira szelíd, amelyik ugye, rossz irányba terelne bennünket. Talán ezért is nehezen halljuk meg időnként az Isten hangját. Hát figyelnünk kell rá, mert elnyomja a környezetnek a zaja, elnyomja. Hogyan tudunk mi úgy elcsendesedni, nem csak külső dolgokban, hanem belül a lelkünkben, hogy tényleg érzékelhetővé legyen, szinte hallhatóvá váljon az a halk és szelíd hang. De Jézus azt mondja, hogy az én juhaim hallják az én szómat. Tehát hogyan juthatunk el idáig, hogy tényleg mindig meghalljuk az ő hangját? Általában, ami ritkán szokott működni, még sokszor a keresztényeknél is, akik annak vallják magukat, hogy időt tölteni Istennel. Ez elég nagy próba a mai világban. Már olvastam, hogy 1900-as évek elején írták az újságok, hogy a modern élet rohanó tempója az milyen. Hát nem tudom, amit szólnának hozzá. De tehát, sajnos nem tudok, már nincs más mód. Tehát el kell döntenünk, hogy mit szeretnénk kezdeni az életünk, és ennek egyik nagyon fontos kérdés, hogy hajlandóak vagyunk-e az Istennel időt tölteni. Hogyha igen, akkor ezt nekünk kell megtenni. Tehát ez helyettünk az Isten nem fogja. És ezt az időt kell úgy kitölteni, ami az Isten akarata szerinti. Tehát igazából nem adott sok eszközt az Isten. Alapvetően az imádságot adta és a Biblia olvasást. Ehhez jön persze nyilván, hogyha mások magyarázatait hallgatjuk, vagy segítségét elfogadjuk. De alapvetően ez a két dolog van, amit bárhol és bármikor megtehet az ember. És nekünk rá kell szállni az időt, és úgy, hogy nem mással foglalkozom, megpróbálom a gondolataimat kordában tartani, és ebben is, ha gyakorlatot szerez az ember, akkor ez idő után könnyebben megy, és valahogy ez úgy kialakul az ember lelkében, hogy működik. Sokszor olyan is van, hogy az Isten szól, és maga az ember lepődik meg rajta a legjobban, hogy hát ezt csak nem én találtam ki, mert ezt nem következik belőlem. De hozzáteszem, hogy soha nem tanácsol az Isten a Bibliával ellentétesen. Tehát ez egy nagyon fontos szempont, amit mindig szem előtt kell tartani. Azt mondja az ige, hogy Áron is megvegyétek az alkalmat. És én ezt sokáig nem értettem. És most öngyakorlatban az van sokszor, hogy tényleg Áron is meg kell venni. Tehát ez is egy módja annak, hogy az embernek a sok gondja, meg a munkája, meg a gyereknevelés, meg a háztartás, meg minden mellett időt találjon arra, hogy esetleg valamit abba hagyjon, vagy félretegyen, és tényleg időt szakítson arra, hogy tanulmányozza a Bibliát, mert abban az a tükör, ami számunkra. És hát tulajdonképpen amire igazán figyelünk, tehát ami igazán fontos nekünk, azt szoktuk meghallani is. Ugye van az embernek egy ilyen szelektív hallása, és ez bizonyos szempontból jó is lehet,
Tehát, hogyha mi az Isten hangját akarjuk meghallani, tehát, hogyha arra figyelünk inkább, akkor a legnagyobb zűrzavarban is meg fogjuk majd hallani. Tehát valóban erre rá nevelhetjük magunkat, hogy nekem ez a fontos, hogy ő mit mond, én erre kérem őt, és segítsen, hogy figyelni tudjak rá. Tehát kialakulhat az emberben egy ilyen lelki érzék. Igen, de csak akkor, hogyha gyakoroljuk ezt most, még a, mondja, hogyha a gyalogokkal nem tudunk futni, akkor a lovakkal sem tudunk. Tehát, hogyha most gyakoroljuk azt, hogy időt szánunk rá, meg vesszük az alkalmat, akkor, tehát az gyakorlat lesz, meg szükséglet a mi számunkra, akkor tudjuk a nagyobb zűrzavarban is meghallani a Jóisten hangját. Ugye most már a bűn világában élünk, néhány ezer éve ezen a földön a bűn az Úr, és ugye kezdetben is már az első emberpár megpróbálkozott azzal, hogy valahogyan megoldja ezt a problémát. Hogy próbálták megoldani, amikor rádöbbentek, hogy mit is tettek, és a kiszolgáltatottságukat, a mezítelenségüket próbálták elrejteni, találtak erre emberi módszert, ami hát ugye nem volt túlságosan hatékony. Ellenben ugye Isten is kigondolt egy olyan módot, ami által valóban és igazán el tudja fedezni a mi bűneinket. Tehát mi a különbség a kettő között? Tehát az ember próbálkozása, hogy majd én helyrehozom, meg az Isten megoldása, ahogyan ő helyrehozza azt, amit mi elrontottunk. Hát az a különbség, hogy az egyik működik, a másik pedig nem, ugye az alapvető mondta. Persze egyszerű, de a gyakorlatban ez nem mindig ennyire nyilvánvaló az ember számára. Ha az ember önmaga akarja megoldani, akkor látszat eredményeket tud csak elérni. Ugye azt olvashatjuk a Bibliában, hogy az első emberpár fügefa leveleket aggatott maga köré, és úgy gondolta, hogy ezzel majd az Isten elé járulhat. Ennek ellenére, amikor az Isten hívta őket, mégis elbújtak, tehát mégsem voltak annyira biztosak benne, hogy ez így működni fog, és valóban nem is működött volna. Később pedig azt olvassuk, hogy Isten bőrből készített ruhát. És ami azért érdekes, mert addig semmiféle halál nem volt még a világon látható formában, amikor ez megtörtént, tehát egy állatnak meg kellett halni ahhoz, hogy az embernek ruhája lehessen, és véleményem szerint ez előremutató áldozat volt, Jézusra néző előremutató áldozat, aminek a bőrét úgymond fölvehették, mint olyan ruhát, ami Isten előtt elfogadható. Tehát ez arra utal jelképesen, hogy mi az Isten elé nem járulhatunk a saját elgondolásaink szerint, a saját jó cselekedeteinkkel megalapozva, hogy ha ezt én ezt megtettem, akkor engem az Isten el fog ezért fogadni, mert én lám, hát milyen jó dolgokat tettem, hanem csak és kizárólag azért fogad el bennünket, mert Jézust értünk adta, és ez számára elegendő, és ez, amit el kell nekünk fogadni, mint ajándékot. És így juthatunk Isten elé, másképpen nem. Tehát akkor nem lehetséges az, hogy mondjuk az ember elkövet néhány bűnt, mondjuk nem olyan túl nagyokat, és utána igyekszik több jó cselekedetet véghez vinni. És ugye a mérleg egyik serpenyőjében vannak a bűneink, netán sokkal több jó cselekedetünk lesz, és így hát lenyomja a serpenyőt a jó irányában. Tehát nem lehetséges ez, hogy akkor mi nagyon igyekszünk, és valahogy helyrehozzuk a múltunk hibáit, bűneit. Azzal a sok jóval, amit teszünk. Sokan gondolkodnak így, és ez nagyon népszerű gondolat egyébként, csak nem gondoljuk végig. Mert ugye beszél arról a Biblia, hogy Isten bíró és igazságos törvénye van. Na most csak egy egyszerű párhuzammal megvilágíthatjuk, hogy mennyire abszurd ez a gondolkodás, ami pedig annyira kézenfekvőnek tűnik. Ha tegyük föl, én rossz helyen parkolok, és ezért kapok büntetést, és mondjuk a bíróság elé kell mennem, vagy ezeket ügyeket intézik. Vajon hivatkozhatok-e arra, hogy hát igen, én rosszul parkoltam, ez igaz, de 17-szer nagyon jól parkoltam, és hogyha egyenleget vonunk, akkor még mindig van 16 parkolás, vagy tulajdonképpen még felhasználhatnék erre a célra. És mit fog mondani egy józan ember erre, hogy hát fiatal ember, ne haragudj, nem az a kérdés, mit csinált jól, a kérdés az, mit csinált rosszul, és azzal kell elszámolnunk. Jó, az elvileg természetesnek kéne, hogy legyen. Így hát így elég nehéz lesz egy egyenleget vonni. Tehát akkor nem különleges érdem az, hogyha valaki netán valami jót tesz az embertársaival.
az kellene, hogy legyen a természetes, illetve hát tulajdonképpen magunktól képtelenek is vagyunk bármilyen jót tenni. Tehát akkor se a mi érdemünk, akkor se lenne, hogyha egész életünkben csak jót tennénk, akkor is annak az érdeme, aki által tehetjük ezeket a cselekedeteket. Azt mondja, tehát akkor is tőle származik az a tiszta fehér ruha, vagy az a töltözet. Igen, azt mondja az ige, hogy ha mindig jót cselekeztek, akkor is haszontalan szolgák vagytok. Ugye, mert hogy egyedül csak az Úr Jézus által felkínált fehér ruha az, amit ő cserébe felajánl, ami szennyes ruhánkért. És ha már ezt a jelképet nézzük, a ruha jelképét, sajnos a ruha beszokott piszkolódni. Vajon járunk-e így ezzel az öltözettel is, amit Isten ad nekünk? És akkor mi történik? Tehát, hogyha már az ő útján járunk, és szeretnénk is őt követni, de azt a ruhát, amit ő nekünk ad, tehát azt a tiszta jellemet, amit ugye Krisztus által kaphatunk, ezt beszennyezzük. Vajon akkor elvesztünk-e végleg, vagy mit tanulhatunk meg az Isten szeretetéről és kegyelméről? Mit tapasztalhatunk ezek után? Hát azt tapasztalhatjuk, hogy az Úr Jézus mindig ott van, hát ezért halt meg, erre mutatott előre az áldozati rendszer az Ószövetségben is, hogy ha azt mondja, ti bűneitek skarlátpirosak, hófehérek lesznek, hogyha hozzám jöttök, és rendezzük, ha bocsánatot kérünk, hogyha ő hozzájövünk és megbánjuk a mi bűneinket, akkor azt mondta, hogy kész, hogy megbocsásson nekünk. Ebben az esetben is tulajdonképpen mi vagyunk a kezdeményezők. Tehát ki az, milyen bibliai történetek utalnak erre? Ki az, aki hív, aki ilyenkor is utánunk jön? Nekem a kedvenc történetem, de nem csak az enyém, úgy vélem, a tékozló fiúnak a példázata, ami nagyon szépen példázza ezt. Mert igaz, hogy itt nem ment az apa a fiú után, legalábbis a történet szerint nem. De nyilván ezt gyakorlati szempontból kell érteni, hogy nyilván volt egy környezet, egy esemény, egy háttér, amin Jézus ezeket a történeteit elmondta. Itt abban az röviden, tehát nyilván ismertebb a történet sok ember előtt, hogy volt egy fiatal ember, akinek volt egy idősebb testvére, édesapjával éltek egy birtokon, és egy alkalommal úgy döntött, hogy ő kikéri a vagyont, és elment, és eldorbézolta mindenét, amilyen volt. Annyira, hogy elfogyott a pénz, közben éhínség tört ki a vidéken, és arra gondolt a fiú, hogy hát tulajdonképpen ő itt disznópásztorkodásra kellett, hogy adja a fejét, és még abból az ételből sem kapott, amit a disznók ettek, akkoriban nem moslékot, hanem növényi táplálékon éltek a disznók is, de abból se adtak neki, úgyhogy úgy gondolta, hogy visszamegy az ő apjához. Magába szállt, mondja a történetben Jézus, és eldöntött, hogy visszamegyek az apámhoz, és azt mondom, hogy vétkeztem az égen és te ellened, és nem vagyok méltó, hogy fiadnak hivatassam, de hagyd legyek egy a te béreseid közül. És elindult, és azt olvassuk a történetben, hogy az apa messziről meglátta a fiát, oda futott hozzá, nyakába borult, megölelgette, azonnal tiszta ruhát adatott rá, gyűrűt az ujjára, sarut a lábára, tehát teljes jogú fiúvá visszafogadta, és ekkor kapta meg azt a bizonyos fehér ruhát, amiről beszélünk. Ugye itt két jól elkövethető szakasz van, az egyik egy alapvető dolog, amikor kapunk egy fehér ruhát, és utána pedig a másik, amikor meg kell őrizni ezt a ruhát, és nem mindig sikerül, de nyilván ez ember oldaláról áll fönn. És érdekes, hogy keleti embereket kérdeztek a példázatról, hogy van-e benne valami furcsa, vagy valami szokatlan, vagy ilyen nagy dolog, amit ők nem nagyon tudnak elképzelni, mondták, hogy van, kettő is van. Az első az, hogy a fiú kikéri a vagyont. Ez elképzelhetetlen. Tehát ilyen nincs, mert ezzel azt mondja a fiú az apjának, bárcsak nem élnél, halnál meg, mennyivel jobb lenne nekem. Tehát ez ilyen, neki az apa ki is adja, tehát ez ilyen nincs. És a másik, ami szintén elképzelhetetlen, ez pedig az, hogy az apa elé fut a fiának. Mert ugye keleten a férfiak nem futkoznak, ők nem méltóság, teljesen vonulnak egyik helyről a másikra. Tehát ilyen nincs, és itt mégis azt mondja Jézus, hogy elé futott az apa. Hát hogyan láthatta az ő fiát?
csak egyféleképpen egy dolgot tudok elképzelni, hogy minden nap, amikor csak erre ideje volt, fölment a háztetőre és messziről nézte, hogy aki jön, az vajon az ő fia vagy nem. Így várta vissza ezzel a szeretettel és aggódással, és amikor pedig meglátta, akkor elé futott. És ugye a fiú kapott egy teljes jogú visszafogadást, egy fehér ruhát az apjától, és itt aztán az a kérdés, hogy ezt hogyan őrzi meg, vagy meg tudja őrizni, de hogyha nem, és az a szerencsés, hogyha ez ritkán, vagy egyáltalán nem történik meg, sajnos megtörténik az ember életében, hogy beszennyezi ezt a ruhát, akkor egyetlen egy tisztítószer van, amivel ezt meg lehet tisztítani, ez pedig úgy mondja a Biblia, a bárány vére. Most vérrel a hétköznapi dolgokat nem szoktuk bekenni, mert az fizikailag csak összekoszolná jobban, vagy hát nyilván csak ártalmára lenne, de itt képetesen kell érteni, hogy a lelkünket azt tisztítja meg, hogyha újra igényeljük és elfogadjuk az Istennek a bocsánatát Jézus Krisztus áldozatára nézve, és ezáltal újra tiszták lehetünk az Isten szemében. És azért fölmerül az emberben ez a kérdés, látva azt, hogy milyen messzire távolodott az ember az Istentől. Lehetséges-e az, hogy a kezdetben az Isten képére teremtett ember, hogy újra visszanyerje azt, amit elveszített? Tehát az Istenhez, a teremtőihez való hasonlóságot. Ja, most azért azt látjuk, hogy külsőre is, meg lelkületben, cselekedetekben nagyon-nagyon eltorzult a mai emberiség, mindannyiunkat beleértve. Tehát hogyan lehetséges az, hogy az a kezdeti állapot visszaálljon, illetve az a közvetlen kapcsolat is, ami teremtőnkkel, Istenünkkel egyáltalán lehetséges-e? Hát ahogy már beszéltünk is arról, hogy a szombat is a mi megszentelődésünkre való, hogyha mi Jézus Krisztus szemléljük, és időt szánunk arra, hogy tanulmányozzuk az igét, hogy naponként foglalkozzunk, és szemléljük az ő jellemét, akkor ígéretünk van arra, hogy meg fogjuk kapni azt a fehér ruhát, az ő jellemét, elváltozunk az ő jellemére. Ez az, amit személyesen kell mindannyiunknak átélni, tapasztalni a saját életünkben, hogy fejlődünk, előre haladunk ezen az úton, vagy megtorpantunk, eltávolodtunk a mi teremtőnkhöz, vagy közelebb jutottunk. Mi az, ami rajtunk múlik ebben? Az Isten képűség, ez egy olyan dolog, ami nehezen megfogható talán még sok ember számára, pedig igazából nem bonyolult. Ugye azt mondja a Biblia, hogy Isten a szeretet. Hát akkor nyilván ebből az következik, hogy aki az Istenre hasonlít, az ugyancsak ebben a dologban gyakorlott, és ezt ebben jár. Tehát igazából akkor vagyunk Isten képűek, hogy az isteni szeretet benne van a szívünkben. Erre pedig azt mondja a Biblia, hogy az isteni szeretet kitöltetik a mi szívünkbe a Szentlélek által, aki adatot nekünk. Tehát a mi oldalunk ennek az igénylése, ez ezért való komoly imádság, és adott szituációkban a helyes döntések és választások meghozatala, ami természetesen az Isten szent lelke támogat. Tehát egyfajta készség, és amit Jézus megígért, erre ő maga a fedezet, erre az ígéretre. Mondta, hogy ha mi a gonosz létünkre, tehát az Isten szeretethez képest mi emberek valóban ez a kategória vagyunk, ha mi gonosz létünkre tudunk jót adni a mi gyermekeinknek, ha kérnek tőlünk, és tudunk, és valóban ez jó dolog, akkor mennyivel inkább adja az Atya a szent lelket azoknak, akik kérik tőle. Tehát egy belső igénynek, egy készségnek meg kell lenni, és ennek a gyakorlati dolognak, hogy kérjük, és az Isten megígérte, és hittel támaszkodhatunk erre az ígéret, hogy meg is kapjuk. Amíg szemtől szembe nem találkozhatunk a mi teremtőnkkel, mégis van lehetőségünk arra, ahogyan Pál apostol írja a korintusi levélben, hogy mi pedig az Úrnak dicsőségét mindnyájan fedetlen arccal szemlélvén ugyanazon ábrázatra elváltozunk, dicsőségről dicsőségre, úgy, mint az Úrnak lelkétől.